Sziasztok! Ma egy szilveszteri sminkkel készültem nektek, és felavatjuk a Pat McGrath palettánkat is. Itt is van a paletta, én ugye a Midnight Sun 6-os palettát vásároltam meg Rikától. Kicsit most ezt itt lejjebb rakom a tükrömet, hogy ne zavarjon minket, mert ez most nem fog kelleni. Én ugye vásároltam a palettát, mert őszinte leszek, hogy nézegettem már nagyon régóta a Douglas oldalán, és ilyen 54 000 forint környékén árulták teljes áron. Tudom, most volt ilyen 20%-os akció, meg mit tudom én, de még úgyis ez már az értékhatár, amit én nem vagyok hajlandó egy palettáért kiadni. És most le ne dobjam, mert akkor kapok szívinfarktust. Ő így néz ki, egy kicsit már összetapikáztam. Gyönyörű szép egyébként a csomagolása, és hát maga a paletta az igencsak, fogalmazunk úgy, hogy súlyos. Látszik, hogy a csomagolása meg minden nagyon igényes. Gyönyörű. Egyetlen egy színbe nyúltam bele, már nem is tudom melyikbe, úgyhogy igazándiból még nem próbáltam és nem is swatcholtam egyetlen egy szín kivételével a palettát. Egyébként látszik, hogy nem sokat volt használva, szóval én igazándiból elég jól jártam szerintem így ezzel a palettával. Hát 54 000 forintot nem biztos, hogy adnék érte, még úgyse, hogy nem próbáltam ki. Hát, én nagyon picit tönkre cseszték a bőröndömbe a csomagolását, mert amúgy nagyon szép, ilyen jó nagy döglégy, tecelégy van a nényének az arcán. Na, én feldobok gyorsan egy szemhéjalapot, és próbáljuk is ki a palettát. A terv az, hogy valamilyen ünnepi szilveszteri sminket készítek. Már alapozót felraktam, illetve a szemöldökömet már elkészítettem, és most inkább csak így a szemsminkre fókuszálunk a videóba. Keresek gyorsan egy személybázist. Szerintem maradok a jól megszokott P. alapomnál, mert az mindig bevált. Egyébként már nagyon kevés van benne, és hát keresnem kell egy másikat, ami megfelel számomra, mert hogy az van, hogy annyira megvámolják már, hogyha Angliából rendel az ember, hogy szerintem tökre nem éri már onnan megrendelni ezeket a termékeket, de azt is tudom, hogy lehet már ilyen gigantikus méretbe is kapni, ami mondjuk szerintem egy jó dolog, mert főleg aki mondjuk nagyon sokat sminkel, vagy esetleg másokat sminkel, vagy akár így oktat, stb. Azoknak szerintem ez egy jó opció lehet, mert megveszi egy ilyen jó nagy tubusba, és akkor oktatáson is lehet használni. Nekem nem tudom, hogy megérnie mondjuk egy ilyen nagyra beruházni, nem vagyok benne biztos, mert lehet az hamarabb rám pusztulna, mint hogy én azt elhasználjam. Úgyhogy most keresek itteni alternatívát. Egyébként az inglatos se olyan rossz, de hát az a ban, hogy nekem ez a number one személybázis, és emiatt így kicsit szkeptikus vagyok minden más termékkel, de valahogy meg megoldom a problémát. Nem is tudom, annyira szép színek vannak benne, hogy komolyan mondom, nem is tudom, hogy melyikkel kéne kezdeni. M&M-es alkalomra ki is sikamikáltam az összes létező ecsetemet, úgyhogy na, nézzük. Szerintem, mivel a ruhám az ilyen aranyos színű, ezért arra gondolnék, hogy elmegyünk egy ilyen aranyos. Lehet, hogy ezt a zöldet is majd kipróbálom. Mindegy, először ezt a világos barna színt felviszem háttérszínnek. Jó pigmentált.
Egyébként tudjátok, melyik palettára emlékeztet így első benyomásra? A pélőízos palettákra, mert azok ennyire pigmentáltak, és azokat ilyen jó elsatírozni. Eddig most kellemesen csalódtam. Jó, az nem hagyjuk majd ilyen pacásan, de kísérletezünk, nézzük. Én őszinte leszek, nagyon-nagyon féltem attól, hogy negatívan fogok csalódni a palettával, mert én azért elég sok videót megnéztem, review-kat, stb. És szerintem ez tipikusan a Pat McGrathnek a márkája, vagy a brandje, az egy ilyen megosztó, hogy valaki vagy nagyon szereti, vagy nem. És annyira szépek ezek úristen, nagyon durván építhető, azt már látom. Brutál könnyen el lehet satírozni. Egyébként ez azért jó szerintem, mert olyanok is könnyen tudnak vele bánni, akiknek még annyira nincs a kezükbe a satírozás, és így kezdőknek is ez egy tök jó paletta lehet. Okay. Gyakorlatilag 2 mozdulattal el tudtam a terméket satírozni szinte tökéletesre, nem foltos, különösebben nem is porzik, tehát az biztos, hogy ez egy nagyon magas minőségű paletta. Hogyha én ebbe bele fogok szeretni, az nagyon-nagyon káros lesz a pénztárcámra nézve, mert akkor nekem ebből másmilyen szín is kelleni fog. Ja igen, és egyébként 10 szín van a palettában, és ettől függetlenül nem vagyok benne biztos, hogy azért megéri az árát. Tehát most ilyen korai következtetéseket ne vonjunk le, de az biztos, hogy mindenképpen, úristen, gyönyörű. Tényleg, alig kell satíroznom, és csodálatos. Jó, most itt le vagyok ájulva konkrétan. Illetve én még arra leszek kíváncsi, hogyha mondjuk más személybázissal használom, mert azért a pélőízos bázis az, hát na, tudjuk, hogy egy jó bázis, de hogy más primerekkel, személybázisokkal is ennyire jó-e. Wow, oké. Okay. Ez ott van a szeren, az biztos. Majd a végén megszvacsol. Tényleg, de hülye vagyok, azzal akartam egyébként kezdeni, hogy megszvacsolom a színeket. Mindegy, a végén majd csinálok nektek egy szvacsot, hogy lássátok az összes színt. Tök érdekes, mert erről a barna színről, amit középen van, én tökre azt hittem, hogy ez egy piros. És nem, ez egy ilyen, nem is tudom, csoki barna vagy milyen. Úristen, nézzétek mennyire durván pigment. Mondom, ez ilyen nekem eddig nagyon a P. Louise-ra hajaz minőségben. És szépen lehet egyébként a 2 színt össze satírozni, ami szerintem még egy pluszpont, mert nagyon sok olyan paletta van, ami egyébként pigmentált, szépen fel lehet vinni, viszont amikor elkezdi az ember a 2-3 színt összesatírozgatni, akkor már látja, hogy így nehezen satírozhatóak össze a színek, vagy akkor már ilyen foltos lesz, vagy ilyen, tudjátok, hogy is mondják, milyen rá jó magyar szó, messy angolul. Annyira szépen néz ki, nem tudom mennyire adja vissza a kamera, de nagyon jól néz ki, hogy a 2 színt, pedig tényleg csak így pakolgatom szinte a színeket, tehát még nagyon nem is satíroztam, de hogy így úristen.
tényleg egyet-kettőt húzok az ecsettel, és gyönyörűen el lehet satírozni. Viszont szerintem nagyon kényelmetlen így kézben tartani, mert borzasztóan nehéz a paletta. Ez az, amit így leraksz valahova, és inkább úgy bele nyúkálgatsz, ami szerintem mondjuk egy sminkesnek nem feltétlenül a komfortzónája, de mindegy. Nem porzik, hiába ütögetem, mert megszokásból így ütögetem a palettát, de hogy így ez mondjuk kifejezetten tetszik, hogy azért mondjuk egy pélvízos paletta ezerszer jobban porzik. És ráadásul ez egy szar minőségű ecset, tehát ez nem egy sima dokoloros ecset, amikkel itt dolgozok. Hú, nagyon durva. Most itt a felső cut crease élét egy nagyon picit le fogom púderezni, hogy ne kezdjen el mászni. Itt most a színeket egy nagyon picit visszaerősítem, mert ahogy kivágtam a cut crease-t, kicsit így bele túlzottan rávittem a korrektort. Szerintem először megpróbálkozom, ez úristen, ez olyan tényleg, mint a nem is tudom, folyékony. Wow, oké. Okay. Na ez durván néz ki. Szép, nagyon szép. Aha, szerintem ez azért egy glitter primer, azért kell. Én most arra gondoltam, hogy most így ilyen kicsit ilyen drámaibb lookot szeretnék magamnak, úgyhogy előveszem az illatos tusomat, és jó alaposan kívülbelül kihúzom a vízvonalamat, amit egyébként szerintem célszerűbb már sminkelés előtt megtenni, hogyha tudod, hogy ilyen sminket szeretnél készíteni, mert ilyenkor gyakran beleesnek az emberek abba a hibába, hogy ahogy így felhúzzák, meg lehúzzák a bőrüket, akkor így elmozdítják a sminket, de abszolválható ilyenkor is. Cuki a fám? Nem baj, ha egy nagyon picit kimegy ilyenkor az ember, mert össze lesz majd a barna színnel dolgozva. Csak arra figyeljetek, hogy mivel például ha ilyen illatosat használtok, az nagyon gyorsan szárad és kőkeményre, tehát ilyenkor akkor egyből kell satírozni. Hát lehet, hogy felül inkább most a ceruza lesz. Először most ezt egy picit elsatírozom minden nélkül. Most ugyanúgy ebből a középbarnából veszek fel az ecsetemre, és egy nagyon picit így bele satírozok. Jó, és a kettő közé még ebből a nagyon sötét, hát nem is tudom, sötét szürke, nagyon sötét barnából is felviszek.
szempilla tövembe. Ezt már csak éppen, hogy így bele érintve, illetve itt eléggé lepotyogott ez az aranyszínű, úgyhogy hát ezt lehet, hogy le kellett volna takarítani, mielőtt itt neki lódultam a dolgoknak, de most már mindegy. Ami már most feltűnt, hogy nem tudom mennyire látszódik, de ez az aranyszín, mert gondolom valamilyen kis zselés cuccba van benne, ez már ide felnyomódott a barnába, ami hát nem annyira jó. Na de, megnézzük, hogy mennyire lehet eltávolítani onnan. Hát... lejönni nem jött le, de el lehetett valamennyire satírozni, hogy ne legyen ronda. Ez mondjuk egy mínusz pont. De nem vészes, csak mondom, ki kell próbálni úgyis, vagy hát még mindenképpen ki fogom úgyis próbálni, hogy egy glitter ragasztóba nyomkodom bele a glittereket. Kicsit ezeket is itt meg satírozgálom. Ha nagyon őszinte akarok lenni, nekem eddig a matt színek a palettában egyébként jobban tetszenek. Kicsit ilyen darabosnak érzem a csillámos színeket. Na, nincs még kész a sminkünk, akarok egy ilyen végtelenített tusvonalat készíteni még magamnak. Ezt be kell másznom a tükörbe, mert beálltam már jócskán a vak. Na, itt tartunk most. Egy ilyen kis végtelenített, elsatírozott tusvonalat csináltam magamnak. Hát a csillámok azok elég rendesen mászkálnak itt a szemhéjamon. Nyilván majd legközelebb egy glitter primerre lesz valószínűleg orvosoljuk, és valahogy így kezdenek így, nem tudom, elmozogni a kis csillámkák mindenfelé. Ha azt nézzük, hogy eredeti áron 54 000 forintba kerül egy ilyen paletta, akkor azt mondom, hogy hát basszus azért nem árt. Tehát, hogy vannak jól olcsó paletták, amikben fényes csillámos színek sokkal jobban működnek, nem mozognak el, nem mászkálnak el, glitter primer nélkül is. Tehát itt jön a másik, hogy 54 000 forintos palettát nem tudnak úgy megcsinálni, hogy glitter primer nélkül ne működjön. Na jó, ez most csalódás egy kicsit a fényes színeken, mert hogy azt hittem, hogy azok meg még különlegesebbek és jobbak lesznek majd, mint a matt színek a palettában. Ettől függetlenül nagyon tetszik eddig a paletta, úgyhogy de ez azért így egy nagy mínuszpont. Na, fejezzük be a sminkünket, még az arcom többi részét megcsinálom, gyorsan kontúrozok, pirosítok, highlighterezek. Pontosabban megkontúrozom az arcomat és felrakom a pirosítót, és akkor a számat meg még a highlightert, azt megmutatom nektek ebben a videóban. Na, felittem gyorsan a bronzosítót és a pirosítót, és most az én két kedvenc highlighteremet fogom összekeverni, mert szilveszter éjszakáján a csillogás, a csillám, az bőven belefér, úgyhogy ezt a két Catrice-es highlightert fogom összekeverni. Látjátok? Ez a balm kell.
Ide már csak ami így az ecseten maradék volt, mert az olyan furán néz ki szerintem, hogyha ez a rész itt nagyon meg van világítva, vagy ki van fényesítve. Jó. Szerintem, mivel maga a sminkem ilyen nagyon erős, ezért a számat egy picit diszkrétebbre fogom csinálni. Szerintem ez a Paris-Berlines ceruza az jó lesz. Jó, és szerintem erre a Charlotte Tilbury és szájfényt fogom feldobni. Oké, de hát szilveszter éjszaka van, úgyhogy ezt megfejelem egy ilyen fix plusszal, amiben ilyen kis arany cuclik vannak. Egyébként drogériában is szoktam látni, hogy árulnak ilyeneket. Na nézzük. Ettől ilyen kis szép fényes lesz a pofikánk, és hát van nekem itt egy ilyen kis trendy tapos. Nagyon jó, imádom. Csillám. És akkor ezzel jó alaposan befújkáljuk magunkat, mutató illata is van, hajra, mindenhova mehet. Nagyon szép, nagyon imádom, én egyébként a fellépéseken használtam, amikor még hasláncoltam, mert szerintem nagyon szép. Nyilván aki akar, az feldobhat magának egy műszempillát is. Ez az Essence-es. Szerintem nézzük meg. Úgy legyen kövér. Megmutatom nektek kicsit közelebb, és szerintem ez egy gyönyörű szempilla. És általánosságban én nagyon imádom az Essence-nek, illetve a Catrice-nek a szempilláit, úgyhogy ezt tudom nektek ajánlani, illetve egyébként Shein-en, Temun, AliExpressen is tök jó pillákat lehet kapni, szóval na azért műszempillával sokkal jobb, viszont arra gondoltam, hogy mutatok nektek még egy ajakkombot, hogyha nem ilyen egyszerű szeretnétek szilveszter éjszaka hordani. Gyorsan letöröltem, ami a számom volt. Egy Golden Rose-os szájkontúr ceruzát hoztam ide, ami kicsit ilyen lilásabb. Itt lehet már rögtön a kontúrt vastagabbra húzni, ugyanis egy, hát egy ilyen ombrajkat készítünk. Itt átcuppogom, és a Maybelline-nek a Superstay Matte Inkjéből a 15-ös Lover árnyalatot viszem fel a számra. És nem hagyjuk megszáradni, hanem mielőtt megszáradna, középre pöttyintünk egy kis korrektort. És így hagyjuk megszáradni. És most várunk egy picit, amíg megszárad. És arra gondoltam, hogy megnézem ezt a színt, hogy mutatna, ha egy picit az ajkamra felvinnék belőle. Először megpróbálom egy pufi ecsettel. Aztán, ha nem, akkor ugye az ujjammal fogok bele tapicskálni.
Nem tudom, mennyire adja vissza a kamera, de úgy szép. Összességében nekem nagyon tetszik egyébként a paletta, viszont a matt színek azok sokkal jobbak, mint a csinámos fényes színek, és mindenképpen ki akarom még próbálni glitter ragasztóval, de amint a videóban is elmondtam, azért szerintem egy 54 000 forintos palettához ne kelljen már külön glitter ragasztót használni ahhoz, hogy szépen ott maradjanak a pigmentek, hogy ne mozogjanak el a kis glitterek. Megmutatom nektek közelebbről. Nekem tetszik a végeredmény, úgyhogy mindenképpen azt kell mondanom, hogy összességében tetszik a paletta. Az, hogy mondjuk 54 000 forintért megvenném-e, hát biztosan nem. Tehát ennél szerintem vannak jóval olcsóbb paletták, amik vannak hasonlóan jók, vagy akár még jobbak is. Tehát mondjuk egy Be Perfect-es palettában szerintem a fényes csillámos színek sokkal jobbak, de mindenképpen fogom majd még tesztelgetni a palettát. Köszönöm szépen, hogy itt voltál velem, hamarosan jövök a következő videóval. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára, ha még nem tetted meg. Sziasztok!